Köszöntök minden kedves tévénézőt! Stúdiónk mai vendége Újvári Imre, Tiszafüred polgármestere. Köszöntöm stúdiónkban, köszönjük, hogy a rendelkezésünkre áll. Köszönöm a meghívást, és szeretettel köszöntöm a Tiszafüredi és a karcagi tévénézőket. Polgármester úr, miért jó Tiszafüredinek lenni? Szerintem Tiszafüred az ország egyik legszebb helyén található, a Tiszató mellett és a Tisza partján. Tehát ilyen szempontból egy kicsit elfogultan tudok nyilatkozni a településünkről. Több szempontból is úgy gondolom, hogy nagyon jó érzés Tiszafüredinek lenni. Az egyik legszebb helyén élünk az országnak, és ha otthon szeretnénk a négy fal közül kilépni, akkor csodálatos természeti környezetben tehetünk egy jó kis egészségügyi sétát a vízparton, nagyon szép zöld környezetben, de ha valaki nem csak sétálni akar, hanem kerékpározni, akkor szintén ezt egy festői környezetben teheti meg, de akár ha a kerékpározás vagy a gyaloglás éppen nem tetszik neki, akkor pedig csónakászhat. Szóval én úgy gondolom, hogy elég szépen el vagyunk kényeztetve a természet és a jóisten által is. És ezen kívül én úgy látom, hogy a városunk lakossága egy nagyon jó közösséget alkot. Jó Tiszafüredinek lenni, mert amikor a bajban segíteni kell, akkor egy emberként fogunk össze. Nem csak saját településünkön, például a Covid járvány idején, amikor nagyon sok önkéntes jelentkezett arra a közösségi szolgálatra, amikor felhívást intéztünk, hogy például a maszkokat segítsenek kihordani a lakosoknak. De akár az állatvédelem kapcsán is én azt gondolom, hogy Tiszafüred egy állatbarát település, és ha a saját magunkon történő segítés mellett másokon kell segíteni, akkor is jeleskedünk, hiszen amikor a törökországi földrengés károsultjain kellett segíteni, akkor is a felhívásunkra nagyon sokan jelentkeztek, több tonna adományt juttattunk el a katasztrófa sújtotta területre, de amióta az orosz-ukrán háború kitölt, azóta Kárpátaljára is a magyar testvéreinknek több alkalommal juttattunk el támogatást. Tehát én azt gondolom, hogy a tiszafürediek egy segítőkész és dolgos emberek, akik szeretik a településüket, lokálpatrióták, büszkék a magyarságukra, mi sem bizonyítja jobban, mint a március 14-ein megemlékezés, amikor egyházak, iskolák és nagyon sok ember ott volt, részt vett a műsorban, büszke volt arra, hogy Tiszafürednek milyen gazdag történelmi múltja van a 1848-as, 49-es történésekre, hogy ott járt Kossuth Lajos. Tehát tényleg akár azt is mondhatjuk, hogy a város egészét áthatja a történelem. Nagyon büszke voltam arra, amikor tavaly a trianoni megemlékezés kapcsán az iskolások több százan formázták meg a trianoni határokat és a történelmi Nagy Magyarország térképét. A rendezvényeinken rendre sokan összejövünk, tehát én azt látom, hogy a tiszafürediek szeretnek időnként összejönni, együtt lenni, jól érezni magunkat, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez mindenképpen azt mutatja, hogy egy jó összetartó közösség van. Mióta tölti be a tisztséget, és miért választotta ezt a hivatást? Hát ha mondhatjuk így, akkor inkább a hivatásom választott engem. 2010 óta vagyok önkormányzati képviselő, és 2014 óta vagyok polgármester. A politika iránt, a közélet iránt az érdeklődésem már az mindig is megvolt, tehát a tanulmányaim során is. Ugye Debreceni Egyetemen végeztem történelem szakon, ha történeti specializációval, illetve politológiát is hallgattam, és mindig is érdekelt a világpolitika, vagy akár az országos politika. És hát jellemzően én is az én generációmmal a 2006-os időszakban kerültem bele a fő sodrába az országos politikának. Azért akkor én emlékszem arra, amikor mi egyetemistaként nem néztük jó szemmel azt, amilyen irányba mennek az országban a dolgok. Ugye a Gyurcsány kormány álmokfutása akkor ért a tetőfokára. 2006-os éveseményeit nem kell részleteznem. És 2006-ban Tiszafüreden megalakítottuk a Fidelitást, aminek akkor az elnöke lettem. Akkor itt a térségünkben Varga Mihály volt az országgyűlési képviselő. Sokat beszélgettünk, én akkor még Debrecenben laktam a családommal, ott dolgoztam, de azért Tiszafüredre sokat hazajártam természetesen, és a tiszafüredi Fidelitásszal azért szerveztük a közéletet, részt vettünk az országos Fidelitás eseményeiben, és amikor volt az országgyűlési választás, akkor természetesen segítettük a Fidesznek a kampányát. 2010-es országgyűlési választáson az a megtiszteltetés jött, hogy Varga Mihály miniszter úr, képviselő úr felkért kampányfőnökének Tiszafüreden, tehát én dolgoztam akkor egy csapattal azon, hogy Tiszafüreden próbáljuk hozni a számokat, illetve próbáljon nyerni miniszter úr, képviselő úr minél nagyobb arányban.
Ez meg is történt, és utána azért már az önkormányzati politizálás, vagy az önkormányzati szféra, illetve a képviselőtestület már egy ugrás volt, és 2010-ben végül is egyidiben elindultam, és akkor megnyertem az első választásomat, ez akkor 28 éves koromban történt, én akkor nagyon büszke voltam, és azért nem is kímélt annyira a politika sem, mert már kezdettől fogva komoly feladatokat róttak rám, hiszen az első képviselőtestületben én a többséget alkotó Fidesz frakciónak voltam a vezetője, bizottsági tag, pénzügyi bizottsági tag, tehát már akkor voltak feladatok, és azért az első puskalövéseken át kellett esni. De ennek az lett az eredménye, hogy 2014-re egy 6000 csapattal vághattam neki a választásnak, és akkor 2014-ben már polgármesterként is, illetve egyéni körzetben képviselőként is elindultam, és mind a kettőben sikerült nyerni, illetve a testületben újra többséget szereztünk, de akkor már a Fidesz által támogatott polgármesterként is nyertünk, úgyhogy Tiszafüred történetében végre először fideszes polgármester lett a városnak, ami természetesen azt jelenti, hogy én elsősorban a városnak vagyok a polgármestere, a tiszafürediaknek, de az elmúlt 10 évben a Fidesz kormány nagyon sokat tett azért, és közösen sokat dolgoztunk azért, hogy a város fejlődjön, tehát ezt azért elvitatni szerintem nem kell. Köszönöm az interjút. Köszönöm szépen a lehetőséget. Önöknek pedig megköszönöm megtisztelő figyelmét. Viszontlátás!